Sziasztok! Megnézzük, hogy korábbi szerelmed, akire még mindig gondolsz, ővele mi a helyzet most. Megnézzük akkor, hogy mi a helyzet azzal a személlyel, aki valaha a szívedben volt, és talán még mindig ott van. Lássuk, hogy mi a helyzet nála. Mi a helyzet nála? Mi a helyzet a valaha szeretett személyeddel, akire most gondolsz? Úgy látom, hogy ő most az otthonában van, legyen az bárhol ez az otthon, ahol elképzelhető, hogy vannak találkozások, viszont mélységes vágyakozás is van benne, majd megkérdezzük, hogy miután vágyakozik, és olyan, minthogyha a bíró és a pénz azt mondaná, hogy ő valamikor hozott egy döntést, hogy ő a vagyont és a bőséget, a gazdagságot választotta. De nem biztos, hogy ezzel most elégedett, mert a lapoknak a közepén a vágyakozás van. Tehát lehet, hogy úgy gondolja, hogy ez a döntés, ez nem biztos, hogy jó volt. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a találkozás. A találkozás. Mit tudhatunk meg erről a találkozásról, ami az ő életét most befolyásolja, vagy jellemzi? Hát ez a találkozás, ez számára egy nagyon nagy értéket képviselő, mély lelki tartalommal rendelkező beszélgetéseket is hozott, vagy hoz, és ez neki nagyon fontos az életében. Megkérdezzük még, hogy a vágy az mit jelent itt? Mit jelent itt a vágy? Mire vágyik ő? Mire vágyik ő? Ki ez itten, akire ő vágyik? Egy olyan dologra vágyik ő, ami jelenleg nincs az életében, és nagyon szomorús, nagyon nagy szomorúsággal tölti el ez, hogy jelenleg nincs az életében, és ez egy tőle idősebb nőnek a társaságára vágyna, aki nincs az életében, akivel valamilyen szerencsétlenség miatt hát megszűnt a kapcsolat, vagy legalábbis nem túl erőteljes, vagy nem túl dinamikus, és az elején ugye az özvegyasszony van, a végén az özvegyember, tehát lehetséges, hogy ő a párjának gondolja, vagy hát a szüleit is jelentheti, de egy olyan párt jelent, akik nagyon magányosan élik meg az életüket, és például ez a férfi, ez tele lehet félelemmel, így a párja nélkül, mert nagyon messze vannak egymástól is. Tehát így ahogy kiraktam, így is messze vannak egymástól. Megkérdezzük még itt, hogy mit jelent itt a bíró. A bíró. Mit jelent a bíró? Továbbra is úgy gondolom, hogy ez egy múltbeli meghozott döntéssel van kapcsolatban, mert hogy
saját magában is, vagy a környezetében is olyan ellentmondások, olyan mm, hazugságok, becsapások voltak, ami miatt ezt a döntést hozta, de hiába indult el egy új úton, ez is csak veszteséget hozott a számára. Szóval, amit először mondtam, hogy ő hozott egy döntést, hogy a vagyont, az anyagiakat választotta, ezt a bővebb információkból is úgy gondolom, hogy ez így történhetett, de viszont nem hozott neki pozitív élményt ez a döntése. Jó, lássuk akkor, hogy mi foglalkoztatja az ő gondolatait most. Megkérdezzük, hogy ennek a személynek mi foglalkoztatja a gondolatait jelenleg. Milyen gondolatok kötik le az ő gondolatait? Mik foglalkoztatják most őt? Az ő gondolatait milyen gondolatok foglalkoztatják? Mi foglalkoztatja őt? Jelenleg, hát leginkább az elveszett szerelme. Elveszett szerelemnek a gondolata foglalkoztatja. A középpontban az ezen való merengés, a múltba való visszarévedés az, ami őt foglalkoztatja gondolatban. Nagyon sokat bosszankodik amiatt, mert emiatt az elveszett szerelem miatt, és tele van reménnyel. Itt a végén, a sornak a végén ő nagyon-nagyon reménykedik abban, hogy, és megkérdezzük mindjárt, hogy miben. De megkérdezzük ezt a szerelem, kire irányul ez az elveszett szerelem? A szerelem mire irányul az ő gondolataiban? A szerelmes nőre, mintha ezt így tudnám, hogy melyik lap mi van a másik oldalán, akire nagyon vágyakozik. Igen, tehát ő elvesztett egy szerelmet, akire még mindig nagyon vágyakozik, és megnézzük, hogy mit jelent itt az ajándék. Az ajándék mi az ő gondolataiban? Mi az ő gondolataiban ez az ajándék? Hát az, amikor mondtam, hogy visszagondol, és szomorúsággal gondol vissza arra, hogy milyen nagyon jól töltötték az időt együtt ezzel a szerelemmel, a szeretetnővel, és milyen jókat is beszélgettek. Mi ez a bosszúság itt? Még erre is rákérdezek, hogy mi itt ez a bosszúság? A bosszúság a gondolataiban, mi ez a bosszúság? Nagyon régóta fennálló helyzet lehet ez a bosszúság, ez a belső küzdelem, belső csatározás, mert ugye megint kijött a bíró is, az ellenség is gyakorlatilag hasonló sorrendben, mint az előbb, vagy a gyermeklapjával, tehát hogy itt rengeteget bosszankodik emiatt a döntés miatt, amit már az előbb is láttam, hogy ő ezt választotta, de valahogy úgy érzi most is, hogy
ezt kellett választania, tehát hogy ez a helyes választás volt. Szomorú miatta, bosszankodik miatta, de ez a helyes választás, most is így gondolja. Még a reményekre rákérdezek, miben reménykedik ő a gondolatában, miben reménykedik ő? Miben reménykedik ő? Miben reménykedik ő? Hát a szerencsében alapvetően, illetve abban reménykedik, hogy valami csoda folytán, valami váratlan, meglepetésszerű esemény kapcsán itt eltűnik az életéből ez a sok hazugság, ami jelenleg ott van. Tehát mintha belopozna az éjleple alatt valaki, és kifújná az egész házból, az egész életéből, az agyából, a testéből ezeket a régi hamis dolgokat, hazugságokat, szóval minden csak úgy eltüntetne. Ezek körül járnak a reményteli gondolatai, és persze elsősorban az elveszett szerelmével kapcsolatosan. Lássuk, akkor megnézzük, hogy egyébként milyen érzések vannak benne, jelenleg milyen érzelmi állapotban van ő, milyen érzelmi állapotok jellemzik őt most, milyen érzelmi állapotok jellemzik őt most, mi jellemzi őt most. Érzelmileg mi jellemzi őt most? Úgy tűnik nekem, minthogyha valamilyen új érzelmi megtapasztalása lenne, mintha valami új érzelmet fedezett volna fel. És nagyon sokat töprengezen, hogy ez honnan került ide, mert már teljesen ismeretlen a számára, valószínűleg érzelmileg is egy nagyon távolságtartó személy, aki nem mutatta ki korábban biztosan az érzéseit, nem is kommunikált róla, és most valamilyen újszerű változás történt nála, és ezen nagyon elgondolkodik, hogy ez hogyan van, mi történhetett. Olyan, mintha meglátott volna egy részletet az életéből, így rá tudott fókuszálni, amire korábban nem. És ez egészen új érzéseket indított el bennem. Én nem tudom, hogy ezt olvasom ki ezekből a lapokból, de most ez jön. Megkérdezem az üzenetet, hogy ez mit mond itt. Az üzenet az ő érzéseinél. Igen. Azzal kapcsolatos ez a felismerés, ez a fókuszálás, amit az előbb mondtam, hogy eddig úgy tekintette ezt a szenvedélyes megnyilvánulást, hogy az csak a fizikai vágyak kielégítésére szolgálnak. És ráébredt ezzel a ráfókuszálással, hogy ez így nem igaz, mert az valójában szerelmet takar, csak hamisság és hazugság
tüntette fel maga előtt, és mások előtt is, de igazából ahogy erre így rá gondol újra és újra erre a szenvedélyes érzésekre, így rá kell döbbennie, hogy eddig ő nem tudta, hogy ez a szenvedély, ez valójában érzelmet is takarhat. Ő eddig legfeljebb úgy élte meg, hogy ez a fizikai vágyainak a kielégítésére szolgál. Lássuk, mit jelent itt a gondolat. A gondolat mit jelent itt most az ő érzéseiben? Igen. Arra vonatkozik, hogy a ház, vagy ahova ő döntött, vagy ami mellett ő döntött, az igazából kevés értéket képvisel a számára. És itt lehetséges, hogy az érzéseinél ezt úgy éli meg, amit mondtam, hogy nem ott érzi meg ezt a szerelmes, vagy ezt az újszerű, furcsa érzést, nem a házzal kapcsolatosan éli meg, hanem úgy általában máshol. És mint az előbb a gondolatoknál láttuk, tehát ő neki nagyon hiányzik az a szerelem érzés, amit a szerelmes nő iránt érez, és összefüggés lehet a között, és ez a jelenlegi érzésekre kijött lapok között. Jó, megkérdezzük akkor, hogy veled kapcsolatosan gondol-e még rád? Elsősorban azt kérdezzük meg, hogy gondol-e ő még rád, vagy csak te gondolsz rá, vagy kire vonatkozik esetleg itt ez, aki kijött, ez a szerelmes nő. Ha te vagy, akkor úgyis kijön. Szóval ő gondol-e még rád, hogyan gondol rád, ha eszébe jutsz? Tehát hogyan gondol ő rád, te rád, aki nézed ezt a kirakást, hogyan gondol ő rád? Hogyan gondol ő rád? Hogyan gondol ő rád? Megkérdezzük még, hogy hogyan gondol. Szenvedéllyel. Egy nagyon újfajta érzés ez számára, hogy megint, vagy gondolat, hogy milyen szenvedély az, amit irántad érez. Ugyanakkor, ahogy az első sornál is mondtam, elképzelhető, hogy te egy idősebb személy vagy, aki nem tudom, most az jön, hogy aki lehet, hogy nincs olyan jó körülmények között, mint ő, vagy mint ahogy látszik, és félelemmel gondol rád, vagy féltékenységgel, de megkérdezzük majd itt mindjárt, hogy most félelem vagy féltékenység. De rákérdezünk, hogy mi itt ez a szerencsétlenség, mit jelent itt a szerencsétlenség a veled kapcsolatos gondolataiban. Mi ez a veled kapcsolatos szerencsétlenség? Nagyon sokat gondolkodik azon, hogy találkozni, beszélgetni szeretne veled, nagyon. És igen, tehát itt a szenvedély a szenvedélyt jelenti itt a szerencsétlenség lapja, és ő erre is rengeteget gondol, tehát reménykedik, vágyakozik arra, hogy találkozzatok, beszéljetek. Mit jelent itt a kevés pénz? Mit jelent itt a kevés pénz?
nagyon vágyik arra, hogy beszéljetek ismét. Nagyon vágyik rád, mint testi kapcsolatra, nagyon vágyik az érzésre, a lelki kapcsolódásra, és jelenleg ezt nagyon kevésnek éli meg, rendkívül kevésnek éli meg ezt a jelenlegi helyzetet. De megkérdezzük még itt, hogy mit jelent a féltékenység, félelmet vagy féltékenységet, mire kire féltékeny, vagy fél, mitől kitől fél. Félelmet jelent. Félelmet attól, hogy a körülmények azok ellene dolgoznak, és elveszít mindent. Hogy vége lesz ennek az egésznek, ami veled, a hozzád köti. Igazából ez a legnagyobb félelme, hogy egyszer csak eltűnsz az életéből, a gondolataiból, és ez nagyon szomorúvá teszi, hogyha erre gondol. Jó, lássuk akkor, hogy veled kapcsolatosan milyen érzései vannak. Vannak-e még érzései? Feltételezhetően igen, mert a gondolataiban nagyon ott vagy, de érzések szempontjából milyen érzései vannak veled kapcsolatosan? Milyen érzések vannak benne, hogyha rád, vagy veled kapcsolatban mit érez? Mit érez veled kapcsolatban? Mit érez veled kapcsolatban? Mit érez veled kapcsolatban? Ő, aki valaha a szívedben volt, vágyik rád, féltékeny, félelmek van, gyötrik, te vagy neki, még mindig te vagy neki az ajándékok ajándéka, reménykedik abban, hogy valami isteni közbeavatkozásra ez a helyzet egészen pozitívvá változik, ami köztetek van, de ne kérdezzük, hogy ez a féltékenység itt mit keres itt ez a féltékenység? Mire, kire féltékeny az érzéseiben? Gyakorlatilag ugyanazok a lapok jönnek ki a féltékenységre, mint az előbbiekben. Félelmeket jelölnek itt. Félelmes érzést, fél attól, hogy eltűnsz az életéből. Nagyon fél attól, hogy végleg eltűnsz, hogy elmaradsz az életéből, hogy nem lesz találkozás, hogy csak szomorúság és fájdalom marad a végén. És megkérdezzük még, hogy miben reménykedik. Mi az, amiben ő reménykedik? Veled kapcsolatosan miben reménykedik? Abban reménykedik, hogy szereted még őt, és hogy talán egy közös kapcsolatra vágyik újra veled, hogy lehet még köztetek valami, de ez nagyon titkon reménykedik ebben, és nem túl sok
valóság alapját látja ennek, de ettől még úgy gondolja, hogy ő még reménykedik. Mélységes, mély remények vannak benne, függetlenül attól, hogy nem látja realitását, függetlenül attól, hogy mi történt köztetek, valahol mélyen legbelül ott van benne egy bizonyosság a reményeivel kapcsolatosan. Jó, megkérdezem azért, hogy fog-e valamit lépni feléd? Fog-e valamit lépni a következő 1-2 hetes időszakban? Fog-e valami történni köztetek? Fog-e valami lépni feléd? Fizikailag, tehát a valódi anyagi síkon fog-e ő valamit lépni feléd, megkerese, vagy beszéltek-e, vagy találkoztok-e? Tehát mi történik a következő 1-2 hétben köztetek, ő tesz-e lépés feléd, vagy mi lesz? Úgy tűnik nekem, hogy nem. Továbbra is megmarad a vágyakozásnál, a gondolatoknál, a mély lelki fájdalomnál, a magányosságnál, de egészen azt mutatják alapok, hogy itt nem nagyon lesz fizikai cselekvés. Lássuk a vágyakozásra, milyen információ jön még. Én mennyire utálom ezt az ellenség lapját, ezért most ahogy kiraktam, mert hogy ebben a kirakásban állandóan teljesen mindegy, hogy hova, mire kérdezek rá, biztos, hogy valahol kijön, tehát itt én azt gondolom, hogy benne nagyon erős korlátok vannak, pontosan ezt jelenti így a vágylapjára is, hogy hiába vágyakozik ő utánad, olyan nagyon erős belső korlátok akadályozzák őt meg abban, hogy bármit lépjen feléd, hogy ez elmondhatatlan. Milyen nagyon erős ezek a vágyak, vagy ezek a korlátok benne. Elképesztő, hihetetlen, hogy nagyon erősek ezek a korlátok. Lehetséges, hogy ezek a korlátok az anyagiakkal is összefüggnek, de hogy például a szerencsétlenül alakulnak az ő anyagi viszonyai, de rákérdezünk még arra, hogy a gondolat szintjén azért ő mit gondol a következő 1-2 hétre veled kapcsolatosan. Következő 1-2 hétre mit gondol veled kapcsolatosan? Ismét csak a szerencsében reménykedik, ismét csak abban reménykedik, hogy ez nem szűnik meg, végleg köztetek nem nő a távolság, de csak és kizárólag a szerencsé az, amiben ő bízik. Fizikai lépéseket ő nem valószínű, hogy tenni fog itt a következő 1-2 hétben. Ami nagy kár, mert egyébként csodásan szép gondolatai, érzései vannak. Én azt gondolom, hogy ott az elején kijött az, hogy ő felfedez magában valami új érzést. Talán az majd kellő erőt ad ahhoz, hogy ezeket a belső ellenségeitől legyőzze. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok neked, és mindenkinek, akit ez érint.
Sziasztok!